Szállj bele! Csak így kapod a boxokat. Come a Zsurka? Nem merült megütni. Engedd el. Hú, na! Hú. Addig német, bassz! Ha verje be neki egyet, Olke! Az csak el! Elszakítottad az anyémet? Engedd el. Ha verje be már neki kettőt a földöttel. De neki a engedd el. László, miért dakolod? Ha szakíts... Elszakítom, behúzom oda a fejedre. De csak tart! Kezedet tudod. Ott elejtettem. Ha szakíts... Megcsináljam már valamit. Ziki! Te húzod jobban is. Na, most Nem engeded beszélgetnek. el. És még közben. Zenére! Gyere ide! Törzsem a motor! Hallatszik a zene. No! Roma zene, Roma csapat. Na köbledik! Hoppá! Üssed, faca! Mikott a pornó. Üssed, fa, minden. Törj ki a fát, adjál neki vele. Várjál, segítek! Mikor nem merik egymást megütni. Ha üssében áll egyet! te. Fejed le, Pangyul! Nem én voltam. Pangyul, fejed le! Volker, verjél be neki egyet. Ez volt, hogy hey! Lekötnik a fejet. Melyik kajítottad ott? Gyűlös! Tovább akarják föl? Na, egyet kezeled. Az az őrző! Iskolába tudsz Basszom, na most... Adjál neki már egyet! Adja neki Itália. Gyertek, állj meg, mert itt nem lehet. Gyertek oda ki a gyepre. Gyertek. Itt a beton, azt megölik egymást, bazd meg. Bazd meg, nem lehet ilyet csinálni. Bazzeg, nem lehet! Egyik menedzser, meg a másik menedzser. Kének egymástól. Addig pedig olyat verekednének, hogy csak. Feljébb! Ez az. Várjuk a biciklit. Volker mindjárt sír. Hé! Kriszti, ne szállj bele! Ez az enyém. Eredj ma onnan, Kriszti! Dehogy! Egy Dávid ez az igazi. Ó, tati! Jaj, Basszeg! Kidüdött! Ebben nem videóztam sem. Megkaptad? Á, basszal! Pangyul, tedd rá! Hopp, már kiszédítik az hogy azt mondja, hogy küzdesz. De leütöz? Na Pangyul, mit szólsz hozzá? Fisztille? Kell nekem is, kell. Pangyul, szólaljál meg! Ez az volt!